átadták a Zóbel kúriát. Teljesen megújult az 1826-ban eredetileg nemesi lakóházként épült kúria a Narcson. Felemás esztendő, jó minőségű az idei dohánytermés, ám az aszály és a jégeső miatt kisebb mennyiséget tudtak betakarítani a gazdák. Pályázhatnak az önkormányzatok. A tervek szerint 13 ezer férőhelyjel bővíti a magyar kormánya a bölcsődei rendszert 2018 végéig. Átadták a felújított Zóbel kúriát a Narcson. A Kölcsei Televízió iradóját látják. Köszöntöm Önöket! A 200 millió forint értékű kormányzati támogatású beruházás során teljesen megújult az 1826-ban eredetileg nemesi lakóházként épült kúria. Az önkormányzat a tervek szerint emlékszobát rendez be az a Narcson született Zóbel Minka költő műfordító emlékére, de lesznek időszakos és művészeti kiállítások is. A dísztermet pedig konferenciák és rendezvények tartására hasznosítják majd. Az 1826-ban Zóbel László helyi nagybirtokos által eredetileg klasszicista stílusban építtetett földszintes épület állapota az utóbbi évtizedekben nagyon leromlott. A korábban orvosi rendelőként és könyvtárként is működő, műemléki védettséget élvező kúria felújítására többször pályázott a község önkormányzata, forrást azonban csak 2015-ben sikerült szerezni a rekonstrukcióhoz. Az úrilak egykor értékes régi tárgyak őrzőhelye volt, itt láthatták az érdeklődők Luther és Calvin korabeli képmásait, Simonyi óbester kardját, a falakat pedig több Megnyánszky és Büttner festmény díszítette. A 200 éves történet az valamikor az 1700-as évek végén kezdődött, mikor a család ide költözött a Narcsra. A egyik leszármazott ősük a Zóbel családnak ezt a birtokot ajándékba kapta a tettei, cselekedetei elismeréséről. Ide költözött a család, itt éltek egészen 1947-ig, Zóbel Minka haláláig. Ez a park hozzátartozó kúria a Zóbel család tulajdonát képezte. Az átadáson Sesták Miklós nemzeti fejlesztési miniszter beszédében elmondta, a megyének az egyik kitörési lehetősége a turizmus lehet. Olyan turisztikai programokat tudjunk csinálni, hogy eljön a turista, és egy hetet, két hetet itt maradjon. Mire gondolhatunk? Első itt a Tiszánk. Értelemszerűen a Tisza, mint turisztikai látványosság, az egy nagyon fontos, és Tokaj Tisza vonatkozásában szerintem van reális esély, hogy turisztikai desztinációs programpontként ez itt megjelenjen. A kormány döntött, aki nyitott szemekkel olvassa a kormányhatározatokat, látja, hogy Rakamasztól Tiszabecsig kerékpárút építést mellett döntött a kormány végig a Tisza mentén, tehát szerintünk egy nagyon nagy látványosság lesz. Az a Narcsihoz hasonló beruházásokat a megyei önkormányzat is tervez a jövőben, a megvalósításhoz pedig a terület és település fejlesztési program forrásait használják majd fel. Van egy integrált programja, turisztikai örökségvédelmi programja a megyei önkormányzatnak, amely számos ilyen projekt elemet tartalmaz, majd 40 településsel közösen egy konzorciumi megállapodást révén akarjuk ezt a programot megvalósítani, és hát reméljük, hogy ennek folyamányaképpen jövőre, a következő években számos hasonló kúria helyi érték felújításának, megújulásának örülhetünk. A kúria vagyonkezelési jogát gyakorló önkormányzat a tervek szerint emlékszobát rendez be az a Narcson született Zóbel Minka költő műfordító emlékére, de lesznek időszakos és művészeti kiállítások, a díszteremben pedig konferenciákat és rendezvényeket tartanak majd. A kúria több mint 7 hektáros parkját már korábban felújították, így a látogatókat és az érdeklődőket rendezett környezet és egy új épület fogadja. Kábítószerkereskedőt fogtak el a rendőrök az M3-as autópályán Kántor Jánosinál. A férfi a gépkocsit bódult állapotban vezette, ráadásul úgy, hogy el volt tiltva a járművezetéstől. Az autójából lefoglalt közel 200 g kábítószert elmondása szerint saját használatra Budapesten vásárolta. A Mátészalkai rendőrkapitányság kábítószerkereskedelem elkövetésének megalapozott gyanúja miatt a győrteleki férfit gyanúsítottként kihallgatta, majd bűnügyi őrizetbe vette. A Mátészalkai járásbíróság pedig elrendelte előzetes letartóztatását.
Jó minőségű az idei dohánytermés, ám az aszály és a jégeső miatt kisebb mennyiséget tudtak betakarítani a gazdák. Több mint 400 hektárnyi dohány ment tönkre a jégeső miatt a megyében. A Virginia dohány felvásárlása még tart, a Burley év végén kezdődik. Ezek a felvételek idén augusztusban készültek, a már beérett dohány sok mindent átélt addigra, késő tavasszal a szájos idő volt, július elején pedig jégeső pusztított Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. Nem volt túl sikeres ez az év. Mi kaptunk július 9-én egy elég nagy mértékű jégverést, ez a bizonyos szupercella csapott le hozzánk, ez elvitte a termésnek a 30%-át. Egyébként egy jó átlagos, vagy talán jobb termés mennyiségű és minőségű év lett volna ez az idei év. Az ULT Magyarország ZRT idén megszüntette nyíregyházi fermentálójának működését, tehát a dohány feldolgozását már nem itt végzik. Ennek ellenére a nyíregyházi cég változatlanul megtartja a piaci jelenlétét. Mintegy 3500 tonna Virginia dohányra kötöttünk szerződést az idei évbe, és 1000 tonna Burley dohányra. Ezt a volument szeretnénk 2017-ben is leszerződni a termelőinkkel. A termelők oldaláról nagy változás nem volt, gyakorlatilag ugyanazon a telephelyen vásárolunk fel, ahol eddig is ezt a tevékenységünket folytattuk, és ugyanazzal a termelői csoporttal és annak a kollégáival folytatjuk a termeltetési tevékenységünket, és 2017-ben is ezt meg fogjuk tartani. A Magyar Dohánytermelők Országos Szövetségének Mária Pucsi rendezvényén elhangzott, az ULT-s feldolgozás Olaszországban zajlik, már több kamionnyi dohányt szállítottak a déli országba. Egy másik felvásárló cég, a Dofer azonban bővített, több gazda is átjelentkezett hozzájuk, ezért az eddigi Mária Pucsi telepük kicsinek bizonyult, Nyíregyházán nyitottak egy nagyobb központot, ott vásárolják fel a dohányt. Attól függ a dohány átlagára, hogy az adott termelő mennyi dohányt ad le, és milyen minőségben. Még nem tartunk a felvásárlás végén, tehát nem tudom megmondani azt, hogy a felárak mértéke mennyi lesz adott termelőknél. Sajnos a jégvihar miatt, a kiesés miatt a termés mennyisége, tehát amit vártunk, nem 1800 kg per hektár lesz, hanem csak 1400 kg per hektár, ami azt jelenti, hogy a felár mértéke nem lesz olyan magas, mint amit vártunk. A Virginia felvásárlása még tart, a Burley pedig évvégén kezdődik. A Fidesz kitart bevándorlás politikája mellett, és noha az alaptörvény módosítást nem szavazta meg az ellenzék, ha kell, a kormánypártok továbbra is fellépnek a kötelező betelepítési kvóta ellen. Erről Vinnai Győző és Petneházi Attila országgyűlési képviselők tartottak sajtótájékoztatót Nyíregyházán. Elhangzott, a Fidesz számított arra, hogy az ellenzék közül lesznek képviselők, akik támogatják az alaptörvény módosítását, és tisztelik 3.300.000 ember akaratát, de a magát nemzetinek mondó Jobbik sem nyomott igent a szavazásnál. Csalódnunk kellett, mert a Jobbik zsaroló pozíciót vett föl, és nem nyomott gombot, azért, mert ő feltételhez kötötte az alaptörvény módosítást. A kormány és a kormánypártok pedig nem engednek ilyen zsarolásnak. Sajnos megyénket képviselő politikusok az MSZP részéről Tukacs István és Legény Zsolt sem nyomott gombot, és nem nyomott gombot a Jobbikos Gyüre Csaba és Apáti István sem. Ők számoljanak el a lelkiismeretükkel, mi tovább folytatjuk a Brüsszellel való küzdelmet, és Magyarország kormánya és a kormánypártok azt mondják, hogy számíthatnak a bevándorlási kérdésben ránk a magyar polgárok. A tervek szerint 13 ezer férőhelyel bővíti a magyar kormány a bölcsődei rendszert 2018 végéig, így már összesen 60 ezer gyermek ellátását biztosítanák országszerte. Ezek kialakítására összesen 100 milliárd forintos top forrást biztosítanak az önkormányzatoknak. A bölcsődei rendszer január 1-től változik, létrejönnek majd mini, családi és munkahelyi bölcsődék is. Itt Nyírbogáton az óvoda mögötti területen szeretne bölcsődét építeni az önkormányzat. A település pályázott a topos forrásra, összesen 120 millió forintra lenne szükségük az intézmény kialakításához. A tervek szerint olyan kétcsoportos bölcsődét alakítanak ki, ahol 20 gyermek biztonságos ellátását biztosítják majd. A szülők jelenleg legközelebb egy nyírbátori magánbölcsődébe tudják beiratni kisgyermekeiket, tehát helyben is van igény az intézményre.
Ez egy bemunkahelyteremtő is, hiszen csoportonként biztosítanunk kell a szakembereket. Ez a pályázat benyújtásakor már feltétel volt, hogy tudunk-e a településen biztosítani csecsemő és gyermekgondozót. Igen, hál' Istennek el kell, hogy mondjuk, hogy a településünkön van ilyen szakember, akik most jelenleg Nyírbátorba járnak bedolgozni, ők szívesen jönnének haza szakemberként segíteni bennünket. Jelenleg 47 ezer férőhelyes a bölcsődei ellátás hazánkban. A kormány célja, hogy 2018 végéig ez 60 ezerre bővüljön. Az új intézmények kialakítására azok a települések jelentkezhettek, ahol 40-nél több 3 év alatti gyermek él, vagy legalább 5 család igényelni a bölcsődei elhelyezést. Az önkormányzatoknak mindössze az épület helyét kell biztosítani. A területi operatív programokon megjelenő pályázati forrásokra tudnak pályázni a fenntartó önkormányzatok, ami egyébként egy 100 milliárd forintos keretet jelent. A bölcsődék működését pedig állami forrásból finanszírozzuk, ahogy eddig is, gyermekek után, illetve a kisgyermeknevelők bérét is természetesen állja az állam központilag, valamint a gyermekétkeztetés tekintetében is a bölcsődés gyermekeknek nagyon nagy része, közel 90%-a ingyenesen tud étkezni a bölcsődékben. Január 1-től változik a bölcsődei rendszer Magyarországon. Új intézményi formák jönnek létre, így mini, családi és munkahelyi bölcsődéket is kialakítanak majd. Erre azért is van szükség, mert amíg 2010-ben a 3 év alatti gyermekek mindössze 12%-a járt bölcsibe, 2016-ra ez a szám már 17%-ot is elérte. Ráfutásos baleset történt ma reggel a 41-es számú főút Nyíregyházára bevezető szakaszán. Egy haszonjármű vezetője nem vette észre, hogy előtte lassít egy személygépkocsi. Belehajtott és nekilökte egy másik haszonjárműnek. A vétlen autóból két személyt szállítottak a mentők kórházba. A baleset jelentős fennakadást okozott a reggeli órákban, a rendőrség eljárást indított az ügyben. Lessing 18. századi német drámaíró Emilia Galotti című polgári tragédiáját mutatja be szombaton a Móricz Zsigmond Színház társulata. A darabról hamarosan, előtte nézzük a híradó további témáit. A populáció változások okát is megtudhatják a szakemberek a madárgyűrűzés segítségével. Jelenleg a Szelkótónál vizsgálják a különböző fajokat, ahol akár rejtett életmódú madarakat is láthatnak majd az érdeklődők a szombat reggeli családi napon. A bajnoki szünetet követően ismét hazai környezetben lép pályára a kisvárdai labdarúgó csapat. Az NB2 17. fordulójában Révész Attila második helyen álló együttese a 7. helyezett Grosics Akadémiát fogadja. Lessing 18. századi német drámaíró Emilia Galotti című polgári tragédiáját mutatja be szombaton a Móricz Zsigmond Színház társulata Keresztes Attila rendezésében. A mű, amelynek témája a hatalom és a szerelem, a német színház történetnek olyan emblematikus alkotása, mint a magyar színjátszásnak a Bánkbán. Lessing a felvilágosodás szellemi életének kiemelkedő alakja, a modern színházi kritika megteremtője. Emilia Galotti című darabja 1772-ben született. A klasszicizmus szabályai szerint egyetlen nap alatt játszódik a történet, valójában a 10 parancsolatot járja végig. A szereplő Emilia Galotti egyszerű polgárlány, aki lenyűgözi a fiatal Appiani grófot és a város kormányzóját, Gonzaga herceget. A véletlenek, apró rossz döntések sora alakítja a fordulatos történetet. Az előadás rendezője szerint a darab nagyon komoly, alázatos munkát igényel a művészektől. Bízom benne, hogy a nézők is ezt a fajta munkát majd értékelik, együtt tudnak jönni. Ugye van egy ilyen csodálatos dolog a színházban, a katarzis, az a felszabadulás a végén, amikor kifakadnak az elfojtott dolgok, és ez valami csodálatos, hát egy ilyen, egy adag adrenalint ad, és én bízom ebben, hogy ez a darab tudja ezt. A tragédiában rejlő szenvedélyt még jobban felfokozza a színpad fehér díszlete. A jelmezek színeikben, anyagukban utalnak a 18. századi hercegi grófi világra, a karakterek azonban kortalanok. Emilia Galotti szerelmét, Appiani grófot Lakatos Máté játsza.
A gróf a művész szerint, bár fiatal és tapasztalatlan, mégis megérzi az elmúlás fájdalmasságát. Egy tiszta emberről van szó, aki fiatal, talán naívan fiatal, vagy hát a fiatalságra jellemző naivitással él ebbe a világba, kevés tapasztalattal, viszont megérezte ezt a nagy általános emberi tapasztalatot, vagy érzést, vagy érzetet, ami mindannyiunkban van, és engedi, hogy magával, tehát hogy ez magával ragadja, illetve hogyha ebből indulok ki, akkor még azt tudnám elmondani, hogy amit a fejedelem vagy a herceg I.S. Ákos mond róla az előadásban, hogy nem kinevetni kell azért valakit, mert képes az érzékeit vagy az érzéseit nyíltan felvállalni. A címszerepet Dézsi Darinka alakítja. A főbb szerepeket Horváth Réka, I.S. Ákos, Vicei Zsolt és Horváth László Attila játsszák. Kelemen Barnabás Kossuth díjas hegedű művész és Kokas Katalin Liszt díjas zongora művész ad koncertet Nyíregyházán. A november 23-ai hangverseny egyben a Magyar Kodály Társaság Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei csoportjának taktoborzó koncertje is, mondta az esemény hivatalos tájékoztatóján a megyei társaság elnöke. Szabó Dénes kiemelte, a jelenlegi mintegy 200 tag mellé újabb, művelt, kultúra szerető embereket várnak. Ha kellő létszámmal vagyunk, akkor megnyílik előttünk minden ajtó, és a Magyar Művészeti Akadémia és a Kossuth díjasok mind ide fognak sereglenni, mert meg fogják érezni, hogy itt van egy olyan szellemi vonzás, ahová el kell jönni. És ha ezt jól csináljuk, akkor azt is ígérhetem, hogy előbb-utóbb a nagyvilág is ide fog jönni. Van erre példa a világban, hogy viszonylag kis helyeken létre lehet hozni olyan szellemi energiákat, amelyre kétségtelen a világ is fölfigyel. Ez a célunk. A populáció változások okát is megtudhatják a szakemberek a madárgyűrűzés segítségével. Az Emisszió Természet és Környezetvédelmi Egyesület évente többször is szervez madárgyűrűzést, főleg az őszi vonulási időszakban. Jelenleg a Szelkótónál vizsgálják a különböző fajokat, ahol akár rejtett életmódú madarakat is láthatnak majd az érdeklődők a szombat reggeli családi napon. A hideg idő ellenére a Szelkótó mellett ebben a faházban laknak néhány napig az Emisszió Egyesület tagjai és azok az önkéntesek, akik a madárvonulás időszakában jelölőgyűrűket helyeznek el a kisállatok lábán. A tó környékén 14 ehhez hasonló hálóban fogják meg a madarakat. A madárgyűrűzés egy kutatási módszer, annak érdekében, hogy minél többet megtudjanak a madarak életéről, mozgásukról és vonulásukról a szakemberek. A gyűrűzött egyedek alapján olyan információkat tudhatnak meg a madarászok, amelyekkel kideríthető az egyes populáció változások oka. A művelet mindössze néhány percig tart. Rárakom a bal lábára, összenyomom, ilyenkor kis rés támad még a gyűrűn, tehát ezt még össze kell nyomni egy ilyen gyűrűzőfogóval, hogy teljesen kikerekedjen és bezáródjon. Ilyenkor nem a madárnak a lábát nyomom, csak a gyűrűt, tehát mozog a lábán, a csügyén a gyűrű és nem szorítja. Így néz ki rajta. Ezután felírják a madár nevét latinul, megvizsgálják izom- és zsírtömegüket, valamint megmérik a súlyát. Miután minden adatot lejegyeztek, a madarat szabadon engedik. Sokszor különleges, esetleg rejtett életmódú kisállatokra is sikerül jelölőgyűrűt rakni. Ez például egy ökörszem, Európa második legkisebb madara. Évente néhány alkalommal mindenképpen van gyűrűzés. Itt viszont már több mint 10 évvel ezelőtt megkezdődött az első jelölés, és azért nagyon fontosnak tartjuk, hogy minden évben kijöjjünk, hogy egyrészt megfogjuk azokat a madarakat is, amelyeket tavaly jelöltünk. Már a tegnapi napon is 4 olyan madarat fogtunk, amit évekkel ezelőtt már egyszer megjelöltünk. Illetve amikor épült az autópálya, akkor érdekes volt az is, hogy esetleg zavarja a madarakat, tehát hogy van-e valami változás mondjuk a 10 évvel ezelőtti állapotokhoz képest. Ez kiderült már az elmúlt években egyébként, hogy nem zavarja. A madárgyűrűzés egészen vasárnapig tart a Szelkótó mellett. Az érdeklődők november 19-én szombat reggel 8 órától családi napon ismerhetik meg élőben is az ornitológusok munkáját. A bajnoki szünetet követően ismét hazai környezetben lép pályára a kisvárdai labdarúgó csapat. Az ND2 17. fordulójában Révész Attila második helyen álló együttese a 7. helyezett Grosics Akadémiát fogadja. A mérkőzés vasárnap 13 órakor kezdődik a Várkerti pályán.
Két hét szünet után folytatódik a bajnokság a labdarúgó NB2-ben. A kisvárdai csapat az üres játéknapon a Budapest Honvéd vendégeként játszott egy felkészülési mérkőzést, amelyen két góllal kikapott NB1-es ellenfelétől. A szünet arra is jó volt, hogy a kisebb sérüléssel bajlódó játékosok felépüljenek. A Grosics Akadémia elleni mérkőzés előtt így kellemes gondjai vannak Révész Attila szakmai igazgatónak, mivel nagy a harc a kezdőcsapatba kerülésért. Azok a játékosok, akik most versenyeznek egymással, jobb teljesítményt is nyújtanak, hozzáteszem. Ráadásul a csapatnak a hangulatán sem érződik az, hogyha valaki kikerül a csapatból, és nem borút látok rajta, hanem bizonyítási vágyat. Az edzéseken is nagyon-nagyon mennek. Én nagyon örülök és büszke vagyok most a csapatra. Olyan arcát mutatta meg, amely régóta várt már a szakmai sáv, és most minden edzést élvezett tartani, minden edzésen élvezett ott lenni, és úgy érzem, a játékosok is hajlandóak változtatni a korábban magyaros kényelmességgel fűszerezett hozzáállásukon. Természetesen azért nem mindenki volt ilyen, viszont most valóban minden edzésre úgy megyünk oda, hogy na, legalább már ott lennénk. A tavaszról előrehozott fordulóval együtt még Négymesvárra jelenleg második helyezett Kisvárdára. Elsőként a Grosics Akadémia együttesét fogadják Gosztonyiék. Ha hátralévő négy mérkőzésen sikerül 4 pontot szerezni, az a terveinken túli eredmény, és ugye lehet még 12 is. Nyilván 12 pontot azért a mostani erőviszonyok alapján nagyon nehéz, ráadásul ugye ismerjük a saját pályának a talaját, hazai pálya nekünk az ártalmas, fék. Sokkal kevesebb pontot szerzünk otthon, köszönhető annak, hogy idegenben lényegesen jobb területek vannak, és sokkal jobban tudunk rajta passzolni, mint a hazai felázott görcsös pályánkon. És hát ugye most játszunk ottól a Szegeddel, a Balmazdal és a Doroggal. Ráadásul hazai pályán minden csapat beáll ellenünk, beássa magát a 16-os környékére, és sokkal nehezebb őket feltörni. De ha két mérkőzés sikerülne nyerni, akkor én azt felteszem a kezem, azt mondtam, hogy sokkal többek vagyunk, és ezzel elégedettek lehetünk. A Kisvárda Master Good Grosics Akadémia mérkőzés vasárnap 13 órakor kezdődik a Várkerti pályán, a Kölcsey Televízió nézői pedig hétfőn 21 órától láthatják a találkozót. A forduló további párosítása a következő: Szolnok-Balmazújváros, Soroksár-Budaörs, Cigány-Mosonmagyaróvár, Szeged-Siófok, Békéscseba-Nyíregyháza-Spartakusz, Csákvár-Zalaegerszeg, Sopron-Dorog, Puskás Akadémia-Cegléd és Kozár-Misleny-Vác. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer röviden. Átadták a felújított Zóbel kúriát Anarcson. A 200 millió forint értékű kormányzati támogatású beruházás során teljesen megújult az 1826-ban eredetileg nemesi lakóházként épült kúria. Az önkormányzat a tervek szerint emlékszobát rendez be az Anarcson született Zóbel Minka költőműfordító emlékére. Jó minőségű az idei dohánytermés, ám az aszály és a jégeső miatt kevesebbet tudtak betakarítani a gazdák. Több mint 400 hektárnyi dohány ment tönkre a jégeső miatt a megyében. A Virginia dohány felvásárlása még tart, a Burley év végén kezdődik. A tervek szerint 13 000 férőhelyel bővíti a magyar kormány a bölcsődei rendszert 2018 végéig, így már összesen 60 000 gyermek ellátását biztosítanák országszerte. Ezek kialakítására összesen 100 milliárd forintos top forrást biztosítanak az önkormányzatoknak. A Kölcsey Televízió iradóját látták november 18-án pénteken. Friss hírekkel legközelebb hétfő este várjuk Önöket, szombaton és vasárnap pedig heti hírösszefoglalónkat, a Krónikát láthatják. Műsorainkért és további tudósításokért addig is látogassák honlapunkat. Én köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra! Holnap többnyire felhős időre számíthatunk kisebb esővel, délies áramlással, egyre melegebb, eleinte száraz, majd szombaton már nedvesebb levegő áramlik fölénk. Folytatódik az ilyenkor megszokottnál több fokkal enyhébb idő. Éjjel többnyire erősen felhős lesz az ég, párássá válik a levegő, néhol kisebb eső is előfordulhat. A déli szél helyenként megélénkül, a legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet 3 fok körül alakul. Holnap napközben eleinte változóan, majd többnyire erősen felhős lesz az ég, eső valószínű. A délkeleti szél megélénkül, helyenként megerősödik, délutánra 11 fokig emelkedhet a hőmérséklet. Melegfronti hatás van térségünkben.
Vasárnap fokozatosan csökken felettünk a felhőzet, napközben mindenütt megszűnik a csapadék. A jövő héten komolyabb csapadék nem várható, a hét elején még sok napsütésre számíthatunk, csak az északkeleti megyékben lesz tartósabban felhős párás idő. A hét közepétől viszont az ország nagyobb részén már a borongós, nyírkos idő lesz a jellemző, és csak kevés helyen süthet ki hosszabb időre a nap. A hét elején még kimondottan enyhe idő várható, majd a hét második felében éjszaka már fagyra is számítanunk kell, jelentősen visszaesik a nappali felmelegedés mértéke is.